Tisztelettel felkérem Orbán Viktor urat, Magyarország miniszterelnökét ünnepi beszédének megtartására. S úctou pozývam na pódium pána Viktora Orbána, predsedu vlády Maďarska, aby predniesol svoj slávnostný prejav. Jó napot kívánok mindannyiuknak! Želám vám všetkým pekný deň. Mindenek előtt hadd köszöntsem Robert Fico miniszterelnök urat, Párkány polgármesterét és az Duna túlsoldáról érkezett szlovák barátainkat is. Köszöntöm a helyieket és a Párkányból érkezett magyarokat. Köszönöm szépen, hogy meghívtak, és itt lehetek ma önökkel együtt. Zdravím predovšetkým pána premiéra Roberta Fica, taktiež zdravím primátora mesta Esztergom Ostrihom. Zdravím všetkých tých dôrazne, ktorí prišli z druhej strany Dunaja a zdravím vás všetkých. Ďakujem pekne, že ste ma pozvali. Köszönöm, Robert, hogy veled együtt állhatok ma itt. Ďakujem ti, Robert, že spolu s tebou tu dnes môžem stáť. Robert tud valamit, amit Európában csak ő tud egyedül. Robert vie niečo, čo v Európe vie len on. Ma amikor Szlovákia valahogy félrecsúszik, akkor ő visszatér és rendbe teszi a dolgokat. Keď Slovensko sa akosi vyšmykne z kolají, tak on sa vráti a dá veci do poriadku. Most is nem tudom hányadszorra teszi ezt, de biztosan most is sikerülni fog. Sok sikert kívánunk nektek, kedves Robert. Neviem, že teraz už koľkokrát to urobil, aj teraz sa mu to určite podarí a ja ti, milý Robert, prajem veľa úspechov. Gratulálok az alkotmánymódosításhoz is. Ďakujem k novele ústavy, blahoželám k novele ústavy. Jó, hogy nem vagyunk egyedül. Dobre, že nie sme sami. Jó, ha embernek normális szomszédja van. Je dobré, ak človek má normálneho suseda. Azt felértékeli a saját ingatlanját is. A potom hodnotí takto aj svoju nehnuteľnosť. Robert, nem említette, de én mondom, hogy azt is beleírták az alkotmányba, hogy a férfi és a nő egyenrangúak. Robert nespomenul, preto hovorím ja, že napísali do ústavy, že muž a žena sú si rovnoprávni. Ehhez is gratulálok, Robert, itt Magyarországon mi férfiak már régóta küzdünk ezért. Vieš, Robert, my tu, muži v Maďarsku, už dávno zápasíme za toto, teda za rovnoprávnosť. Említette a miniszterelnök úr azt is, hogy másik politikai táborhoz tartozunk a nemzetközi politikában. Pán premiér bol spomenul aj to, že v medzinárodnej politike patríme do rozdielneho politického tábora. Ugye mi a jobb felé, ő meg a bal felé. My na pravú, on na ľavú stranu. Tehát mindig, amikor találkozok vele, arra szoktam gondolni, hogy ez kellene nekünk is. Egy nemzeti alapokon álló baloldal rögtön békésebb lenne a magyar közélet. A vždy, keď sa s ním stretnem, pomyslím si, že toto by sme potrebovali aj my, teda ľavicu, ktorá stojí na základe, na národnom základe, hneď by bol verejný život kľudnejší, miernejší. Kedves esztergomiak, az önök városának különleges helye van a magyarok szívében. Milí obyvatelia Esztergomu, Ostrihomčania, vaše mesto má v srdciach Maďarov výnimočné miesto. Pénteken Debrecenben voltam, egy hatalmas gyárat adtunk át, mondtam a helyieknek, hogy jövök majd Esztergomba, és mondták, hogy adjam át a Debreceniek üdvözletét. V piatok som bol v Debrecine, tam sme odovzdali do prevádzky obrovskú továreň a povedal som Debrecínčanom, že prídem aj do Ostrihomu a v Debrecíne mi povedali, aby som ich pozdrav odovzdal tu Ostrihomčanov a z davu bolo počuť, že ďakujeme. Tegnap pedig Becsehyen jártam, ez nyugati irányban van, Zala megye, 2000-es település. A forgalomban nem kerülő pálinkát főző mesterek országos találkozóján vettem részt. Ott is mondtam, hogy idejövök ma, is mondták, hogy becsehelyiek jó kívánságát is mindenképp adjam át Esztergomban. A včera som bol v dedine Bečene, ktorá má asi 2000 obyvateľov. Tam sa konalo stretnutie tých pálenkárov, tých, ktorí robia pálenky, pália pálenicu, neoficiálne stretnutie takých páleniek, ktoré sa nikdy nedostávajú do distribúcie. Tam som tiež povedal, že prídem sem do Esztergomu a tiež povedali, že posielajú pozdrav. És ez világosan
mutatja, hogy Esztergomnak nagy tisztelete van szerte Magyarországon. Én is büszke vagyok, hogy az önök díszpolgára lehetek. A to jasne ukazuje, že Esztergom Ostrihom má veľký rešpekt v celej krajine a ja som tiež veľmi rád, je pre mňa cťou, že môžem byť vašim čestným občanom. Ez nagy szó, mert az én alma máterem, középiskolai alma máterem a Székesfehérvár. A to je veľké slovo, lebo moje stredoškolské alma mater je Székesfehérvár, stoličný Belehrad. Nagy csata van, hogy melyik volt Magyarország első fővárosa, Esztergom vagy Székesfehérvár. A medzi nimi prebieha veľký boj, veľká bitka o to, že ktoré mesto bolo hlavným mestom Uhorska, či Székesfehérvár, či Esztergom, počuť zdavu, že Esztergom. Azzal a mondattal tudok békét teremteni, hogy az biztos, hogy Esztergom volt Magyarország első városa. Mier môže medzi nimi vytvoriť, dosiahnuť tým, že celkom isté, že Esztergom bolo prvým mestom Uhorska. Mégiscsak itt alapította István király azt a Magyarországot, amelynek mind a mai napig mi a polgárai lehetünk. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Len tu založil král Štefan I. to Uhorsko, a potom Maďarsko, ktorého sme občanmi všetci. Vážené dámy, vážení páni. A harmadik alkalommal mondhatok itt beszédet a Mária Valéria híd főjénél. Először 2001-ben az újjáépítésnél, micsoda történelmi tett volt, emlékeznek rá. Aztán 2021-ben a 20. évfordulónál, és most pedig a 130. évfordulón. Toto je tretia príležitosť, že môžem mať slávnostný prejav tu pri predmostí Ostrihomského Štúrovského mosta. Najprv to bolo v roku 2001, keď bola dokončená rekonštrukcia, most bol odovzdaný. Potom v roku 2021, keď sme oslávili 20. výročie, a teraz som tu tretíkrát. De egyik alkalommal sem állhattam itt Robert Ficóval. Ale ani raz som tu nemal stáť spolu s Robertom Ficom. Pedig ő Szlovákia történetének a leghosszabb hivatali idejével rendelkező, elnyűhetetlen és elpusztíthatatlan miniszterelnöke. A pritom on je tým slovenským premiérom, ktorý najdlhší čas strávi vo svojom úrade, ktorý je neopotrebovateľný a nezničiteľný. Köszönjük, itt vagy Robert, ezen ma helyreáll a rend. Minden magyar és a magyar kormány nevében mondom, tisztelettel köszöntünk mindannyian téged közöttünk. Takže ešte raz s veľkou úctou a v mene nás všetkých hovorím, že ťa s úctou, rešpektom vítame. Aki követi és érti az európai politikát, láthatja, hogy bennünket nem csak a közös történelem, a hasonló kultúra, de a nemzetközi politikai kihívások is összekötnek. Ten, kto sleduje medzinárodnú politiku aj rozumie jej, tak vidí, že nás spája nie len história, nie len kultúra, ale aj medzinárodné dejisko. Szlovákok és magyarok, Szlovákia és Magyarország érdekei egy irányba mutatnak a nemzetközi politikában. Lebo v medzinárodnej politike záujmy Slovákov a Maďarov, Slovenská a Maďarska ukazujú jedným smerom. A híd története azt tanítja nekünk, hogy a magyarok és a szlovákok, ha összefognak, együtt erősebbek, mint külön-külön. A dejiny mosta nás poučia v tom zmysle, že keď sa Slováci a Maďari spoja, tak spolu sú silnejší než zvlášť. Ha összedolgozunk, mindketten jól járunk. Lebo keď spolupracujeme, pre nás oboch je to dobré, pochodíme dobre. És most beszéljünk arról, hogy nem véletlen, hogy ez a híd már kétszer is megsemmisült. A teraz hovoríme o tom, že nie je náhodou, že tento most bol už dvakrát zničený. Az első és a második világháború után is. V prvej a druhej svetovej vojne. Hölgyeim és uraim, mi egyik háborút se akartuk. Dámy a páni, my sme nechceli ani jednu z týchto vojen. Se a magyarok, se a szlovákok nem akartak részt venni egyik világháborúban sem. Ani Maďari, ani Slováci sa nechceli zúčastniť ani jednej svetovej vojny. Mégis minket küldtek a frontra, a mi életünket forgatták fel fenekestől, birodalmi érdekekre hivatkozva. A predsa nás posielali na front, naše životy poničili, rozvrátili a v záujme ríšskych záujmov. A híd újraépítésével mind a két nép egyszerre azt fejezte ki, hogy nem akar több hidakat romboló háborút Európában.
Obnovením mosta oba národy vyjadrili to, že nechcú už v Európe vojny, ktoré by ničili mosty. Amikor először álltam itt, akkor még itt volt Verheugen bővítési biztos is, és akkor azt fejeztük ki az együttállásunkkal, szlovákok, magyarok és az unió képviselője, hogy csatlakozni akarunk a kontinens békéjét garantálni hivatott Európai Unióhoz. Keď som tu bol prvýkrát, bol tu vtedy ešte aj komisár pre rozšírenie Európskej únie, Verheugen, a my traja sme vyjadrili vtedy to, že chceme sa pripojiť k takej Európe, ktorá je zárukou mieru. Azt javaslom, ízlelgessük a szavakat, a kontinens békéjét garantálni hivatott Európai Unióhoz. Navrhujem, aby sme si vychutnávali slova, že ide o Európu, ktorá má zaručiť mier kontinentu. Azonban a világ azóta sokat változott. Ale odvtedy sa svet veľmi veľa zmenil. Akárcsak a régi bennünket megnyomorító birodalmak, most az Európai Unió is háborús projekté változott. Ako aj tie staré ríše, ktoré nás dlávili, kedysi ničili, tak teraz aj Európska únia sa premenila na vojnovú silu. Brüsszelben nyíltan kimondják, a következő évtized feladatának azt tartják, hogy Oroszországot legyőzzék a keleti fronton. A v Bruseli otvorene hovoria o tom, že za úlohu ďalšieho desaťročia, ďalšej dekády považujú to, aby na východnom fronte porazili Rusko. Vagyis minden európai embernek, minden európai gazdasági szereplőnek és minden európai nemzetállamnak ezt a célt kellene szolgálnia, ha az Unióhoz tartozik. Teda všetci ľudia, všetci hospodárski dejatelia, všetky štáty by mali slúžiť tomuto cieľu, pokiaľ patria k Európe. Mi magyarok ezt nem akarjuk. My Maďari to nechceme. Mégis bele akarnak bennünket kényszeríteni. Ale chcú nás do toho vnútiť. Ezt kedves barátaim elnyomásnak hívják. Milí priatelia, tomu sa hovorí útlak. Ja, nagyon nem vagyunk azért meglepődve. Ale nie sme veľmi prekvapení. Láttunk már ilyesmit. Už sme podobné veci videli. Emlékszem, a kommunista időkben szabadságot mondtak, még az újságot is annak hívták. A pamätám sa, že v komunistických dobách povedali sloboda, ešte aj noviny sa takto volali. Most, amikor Brüsszel európai békéről beszél, az valójában háborút jelent. A keď teraz Brusel hovorí o európskom mieri, to v skutočnosti znamená vojnu. A magyarok és a szlovákok tudják, mit jelent a háború. Maďari a Slováci vedia, čo znamená vojna. A fiatalokat elviszik a frontra. Mladých zoberú na front. A javainkat előbb-utóbb elveszik. Naše statky skôr alebo neskôr zoberú. Háborús célokra fordítják. A budú ich venovať na vojnové ciele. Aztán beköszönt a gazdasági nyomorúság. A potom príde hospodárska bieda. És imádkozhatunk, nehogy ide érjen a front, mert akkor kőkövön nem marad. A môžeme sa modliť, aby front nedošiel sem, lebo potom kameň na kameni nezostane. A hídból sem maradt semmi, sem az első, sem a második világháború után. Ani z tohoto mosta nezostalo nič, ani po prvej, ani po druhej svetovej vojne. Ez a híd nekem azt jelenti, hogy mi nem akarjuk, hogy Európa újra elkövesse ezt a hibát. Tento most pre mňa znamená, že my nechceme, aby sa Európa opäť dopustil tejto chyby. Hölgyeim és uraim, ahogyan a szlovákok miniszterelnöke említette, a brüsszeli háború politikai képviselői minden közép-európai országban jelen vannak. Dámy a páni, ako aj pán slovenský premiér bol spomenul, predstavitelia bruselskej vojny, vojnových snách sú prítomní v každej krajine. Szlovákiáról nem tisztem beszélni. O Slovensku mi neprichodí hovoriť. Ez innen elég jól látni, hogy mi történik odát. Ale odtiaľ to celkom dobre vidieť, že čo sa deje na druhej strane. De azt mondhatom, hogy felfordulást csinálnak Szerbiában. Ale môžem robiť, že zapríčia zvrat v Srbsku. És itt ügyködnek Magyarországon is. A taktiež pôsobí aj v Maďarsku. Könnyű felismerni őket. Je ich ľahké spoznať. Agresszívek, erőszakosak, fenyegetőznek. Nálunk, kedves Robert, lőfegyverrel járnak lakossági fórumra. Sú agresívni, vyhrážajú sa a u nás, milý Robert, chodia na občianske fóra so zbraňou. Kivégzéssel fenyegetik a tisztességes embereket, a templom ajtajában meg idős papokat inzultálnak. A úctyhodným ľuďom sa vyhrážajú popravou a v dverách kostola sa vyhrážajú starému kňazovi. Itt nálunk, Robert, ők mind Brüsszel emberei.
U nás, Robert, tí všetci sú ľudia Bruselu. Álhírgyártás, rágalmazás, suttogó propaganda, és a céljuk a destabilizáció, de ezt te jobban tudod, mint én. Vyrábajú falošné správy, obviňujú, osočujú a okrem toho ešte aj obviňujú ľudí, ale ty, Robert, vieš to lepšie ako ja. Olyan időket élünk, amikor józanságra, higgadtságra, hidegvérre van szükség, és újra el kell mondanunk, hogy mi hiszünk a szeretet és az összefogás erejében. Žijeme v takých dobách, keď je potrebná rozvážnosť, mať hladnú hlavu, rozum a rozvahu. A tu opäť zdôrazňujem, že my veríme v silu lásky a spojenectva. Kedves Robert, tisztelt miniszterelnök úr, kedves párkányiak és esztergomiak! Milý Robert, vážený pán premiér, milí Ostrihomčania, milí Štúrovčania. Aki tanul a múltból, az megvédi a jövőt. Ten, kto sa poučí z minulosti, ten ochrání aj budúcnosť. Biztosítani akarom mindannyiunk nevében szlovák barátainkat, hogy mi, magyarok, azért dolgozunk, hogy soha többé ne kelljen ezt a hidat újjáépíteni. Chcem ubezpečiť našich slovenských priateľov, že my tu, Maďari, pracujeme v záujme toho, aby už nikdy nebolo treba tento most ešte raz obnoviť, rekonštruovať. De tesszük azt, amit javasoltál, építsünk Esztergom és Párkány között, emellé egy másik hidat. Ale veľmi radi urobíme to, čo si aj ty navrhoval, že sem medzi Štúrovo a Esztergom-Ostrihom nech vybudujeme ešte jeden nový most. Egy teherhíd már igazán el kellene. Lebo by bol potrebný most pre nákladnú dopravu. Elmondom önöknek, hogy az előkészítő munkálatok elkezdődtek, a tervek már az asztalon vannak. Môžem vám povedať, že prípravné práce sa začali a projekty, plány už sú na stole. Pénzt meg majd csinálunk valahogy. A peniaze nejak vyrobíme. És remélem, hogy találkozhatunk annak a hídnak az átadásán. Köszönöm, hogy meghallgattak. A Jóisten mindannyiunk fölött, Magyarország mindenek előtt. Hajrá Magyarország, hajrá Magyarország!